Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, én AstroCosmic vagyok, és ebben a videóban meg szeretném mutatni, hogy hogyan szereld össze a Skywatch EQ3-ot. Az összeszerelése nem nehéz, tényleg meg tudod te is oldani saját magadtól, nem kell semmilyen tudás ehhez úgymond, szóval szerintem simán meg tudod csinálni. Most hoztam még egy kis pár videót, pár fotót, és akkor utána folytatjuk, hogy hogyan kell összeszerelni. Az első dolog az, hogy kirakjuk az állványt, és majd erre fogunk építeni úgymond, összeszerelni a dolgokat. Ez itt az úgymond feje az állványnak, tehát hogy ezen lesznek majd a fő elemek. Ennek azért van súlya, nehéz, de hát igen, ez van, mert hát meg kell valamit tartani. Szóval szereljük föl, és hát a lényeg az, hogy csavarjuk ki azt a két kis csavartot, úgymond, és akkor arra azt majd rá fogjuk szorítani arra a kis pöcökre, utána alul majd meg kell szorítani jobban, hogy ne essen le, ne forduljon el, meg ilyen fajta problémákat, hogy ne legyenek ezek a problémák. Szóval itt ezt a csavart, úgymond, nem tudom, hogy hívják ezt, el kell csavarni, és ezzel fogjuk majd megszorítani akkor a tetejét, ugye ennek az úgymond fejnek. Ha végeztünk az csavarozással, akkor utána jöhetnek jöhet a súly. Tehát ez fogja egyensúlyozni ugye a teleszkópnak a legtetejét, és akkor, hogy ne dőljön el, ne dőljön lefele, hogy akkor el tudja húzni, és még több másért is felel ez a dolog. Csavarozzuk arra rá a fejnek ugye, úgymond a hátuljára, és igen. Ha ezzel végeztünk, akkor ezután rakjuk rá a súlyokat. Először lesz egy nehezebb súly, utána meg lesz egy kisebb. Ezt rakjuk fel, ha felraktuk, akkor húzzuk rá, és erősítsük meg. Ha ezzel végeztünk, jöhet a kisebb súly, ezt is ugyanúgy rá kell erősíteni, rá kell húzni, rá kell erősíteni. Ezután pedig jön egy, egy ilyen kis csavar, ami megtartja, hogyha véletlenül lesúszna a kettő, akkor az ne a földön landoljon, hanem maradjon meg. Ezek után jöhetnek a szabályozók, amivel tudod szabályozni ugye, hogy merre menjen a teleszkóp, hogy merre tudja nézni. Ez a hosszúkás lesz a balra és a jobbra, a másik pedig lesz, az is csak lejjebb meg, föntebb. De az majd egy másikhoz felel. De azt nem kell összeszerelni, mert az már ott volt benne. Ha végeztünk az egyikkel, akkor jöhet a másik. Ez a kisebbik lesz, ez egy ilyen kisebb fajta. És igen. Ezek után pedig jöhet az utolsó előtti dolog, a támasztó, úgymond. Mármint, hogy megtámasztja, tehát hogy így megerősíti azt, hogy ne csúszanak el a lábak.
bár ez nélkül se csúszna el, de ez nem baj. Szóval ez megtart valamit, tehát hogy bele tudsz rakni, bele a lencséket bele tudod rakni, a tetejét, a teleszkópnak a fedőjét, meg különböző tárgyakat, és ez szerintem tökéletes ahhoz, hogy valamit is tartson, és tényleg hasznos, tehát hogy a gépet, a laptopot, bármit. Csak be kell a csavarokat csavarozni a végén, mind a 3 végén, és ennyit kell csinálni, és akkor ezzel meg is vagyunk. Na és ezek után jöhet a teleszkóp, a legnagyobb, amint a képen is látszik, nagyon nagy. Ez annyira nem nehéz, de azért van súlya. Szóval rakjuk rá, majd megmutatom a másik oldalt, hogy hogyan kell rárakni, hogy kell rácsavarozni, ezt is 2 csavarra kell majd rácsavarozni, és amint ráraktuk, ezután ott van 2 csavar, van egy nagyobb, meg egy kisebb. Szóval az először a nagyobbikat, aztán a kisebbiket. Amikor levesszük a teleszkópot, akkor először a kisebbikkel, aztán a nagyobbikkal kezdjünk, mert anélkül nem tudod leszedni. Ezek után pedig készen is vagyunk, lehet használni a teleszkópot, majd valószínűleg csinálok egy videót arról, hogy hogyan kell használni. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, legközelebb is tarts velem, iratkozz fel, lájkold a videót, és hát további szép napot!